Én Wilson vagyok, és most egy ilyen bemutatkozó videóval készültem nektek. Hát el szeretném mondani benne, hogy hol lakok, amint jól érted. Hobbiai, meg hát ilyenek. Szóval, nem messze lakok New Yorktól, azaz Budapesten, egy ilyen kis faluba. Azon belül pontos színet nem mondok, mindegy. 14 éves vagyok és 2 nyelvet beszélek, magyart és a németet. Akkor szeretek sportolni, ez nem nagyon látszik, tudom, de sportot nézni is szeretek, meg sportot űzni is. A kedvenc sportom a judo, a kosár, az amerikai foci és a foci. Akkor a kedvenc foci csapatom az a FC Barcelona. Sok éves, adjatok meg már csak. Aztán már 5 éve vagyok a Barca drukkel. Szóval ja. Kedvenc kosárcsapatom az a Chicago Bulls, a Cleveland Cavaliers és a Oklahoma City Thunder. Most jöttek azzal, hogy Habi Bulls van, hogy csak azért szeretem menni, de nem, rendesen nézek NBA-t. Kedvenc amerikai foci csapatom a Seattle Seahawks, nekik 3 éve vagyok a fanjuk. Szóval ja, ennyi. És judozni meg rendesen járok a KSI-be. Akkor ilyen többféle módon fogtok majd látni a képernyőn. Így is láthattok majd. De láthattok majd 100 feliratkozó után, maszk nélkül, de addig érjetek be ezzel. De várjál, átváltam a kényelmesre. Csatornára még tervezek gameplayeket, bár azt annyira nem. Vlogokat, történeteket, meg hasonlókat. Ennyit szerettem volna ezzel a videóval mondani. Én Wilson voltam. Még jelentkezek. Sziasztok!